Bécsben vagyunk. És hogy jutottunk ki? Toppal. A helyzetjelentés van Bécs külvárosába. 2,5 óra alatt jutottunk el. Hölgyeim és uraim, most jön az, ami még nem volt. Ide értünk. Nagy küzdelmek. Itt hol vagyunk? Mindent hozta, segítséggel rábukkantunk a legmegfelelőbb helyre. 15-50. Belefér. Most ezúttal belefér. Rohadtul nem lehet volna. Szóval itt vagyunk a Student Hostelban. Tipikus ifjúsági szálló, külföldi ifjúsági szálló. Van kint WC, konyha. Kommt über Trainer, nicht? Sie ist nährwertigen Zustand. Dankeschön. A bácsi azt hitte, hogy értjük, amit mond. Nem baj az. Mit kért érte? 50 euró. Pont annyit hoztam Bécsbe. Jó. Produkt. Hibiscus. Hagyjuk magunkat elszólni a pénzt. Gyerek! Yonder boy, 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 yonder Itt vagyunk Bécs közepén, a Duna szigeten, így hosszában helyezkedik el előttünk, mögöttünk, alattunk. Onnan tértünk be rá, és arra húzódik nagyon-nagyon hosszan kilométereken keresztül. Balra található a Dunatorony, jobb oldalt található egy hatalmas, kb. 30 emeletes irodaház, nem tudni, hogy mi található benne. Ez pedig egy szabadidőpark. Remek alkalom a kikapcsolódásra, azt hiszem. Nincs tömegnyomor, jó idő van. Vettél egy bécsi szeletet magadhoz? Ja. Íme a bécsi szelet. Tanúsíthatom, hogy remek ízvilággal rendelkezik itt minden körülöttünk. Most pedig hazamegyünk. Most akarunk. Most így megyünk. Eljutunk még Pestre. Én nem indulok. Valaki készülődik már, hogy vigyen minket.
Itt vagyunk egy McDonald'sba, és úgy alakult, hogy ma nem jutunk haza. Úgyhogy holnap reggel újra próbálkozunk. És az maradjon titok, hogy ma hol alszunk. De még mi se tudjuk.